Hát van. Aha. És akkor... Szállok, lassítok. Éjjel nappal. Mi? Burulok. Igen. Totálja ne. Ellopták a babettámat. Bobettát. Bobetta. Milyen jó bobettája van a fiúnak. Nézzétek meg! Figyeld ki! Ha? Semmi trükköd. Várjál. Itt lesz. Trükközök! Ne a kancsi. Ez nem olyan volt? Megszegjük a fizika törvényeit. Szállunk. Igen. Mi? Csak előre szállunk. Majd nincs mi, hogy mi. Valami. Tudom én hova megyünk, bátyám. És nagyon figyeljetek, fiúk. Ezt a helyet csak én tudom. Meg egy pár ezer ember. Elég a? Hogyha még kicsit meglocsoljuk benzinnel, akkor biztos elég. Biztos. Ez itt kérem szépen a GTA 2015-ös Vice City változata. Vice City fos, mi? Igen. Legközelebb a San Andreas fost fogjuk bemutatni. Vagy a GTA 5-öt. Arra ne is beszéljünk. Amúgy úgy hallottam, hogy tök jó játék lesz, tök élethű lesz, meg minden. Kilövöd mondjuk a kocsinak a kerekeit felborol, nem ilyen uralhatatlan bánat lesz. Hát ezt átúrasztottam szerintem. Kicsit megtekerem. Nézd csak ezért, 200 gyűjtsenek, hova pénzed, igen. Ez Melyik veszek valami bobettát. Igen. Pénzünk. Ez az én vörös démonom. Ez a játék füstöl a bobetta. eleve, hogy van csak. De milyen egy kancsi? Legalább uszni tudna benne az ember. Lenne egy kis értelme a játéknak. Igen. Figyelj. Vegyük a pálmafás feladatot, ott van. Nem kell. Ott van, nézd meg. Nem lehet kivinni. Besötétül a kép, meghal minden. Igen, most figyelj, mit lehet várni egy ilyen szerencsétlen szalgrafikájú. Hát lássátok, ez a jele, hogy ez mutassa, hogy nem kell semmit letejteni netre. Hát, aki tud, azt tudna, most figyeljetek. Így én is tudok egy pár feladatot kiviszek, annyit feltejtök netre. Ilyen játékot már én is csináltam. Ez mi ez megcsinálni? Tervezők szégyelhetnék magukat. Egy ilyen játékot nem érdemes kiadni. És még az a 2002-es játék Rockstar Game, hát... Bassz, azt mondja, bassz. Mi basszál a kamion? Hát ezt elbasztod. Mit? Hát, semmi. Fejelget itt a falat. Mondom, az ember megáll a motoron, nem tudom. Ember átszalad a sövényen. Na, a nagy grafika a játékban. Ja. San Andreasba rendesen amúgy átmászom. Úgy aspirin, írd aspirin, csak hogy tudjátok, akkor nem füstöl a motós és semmi. Supraszint is beírhassátok, ha gondoljátok. Vagy tudjátok, van az algopirin, meg minden. Egy kis validót belaktok, nem fog fájni a szívetek. Akkor olyan itt felül a szív a sarokba, elkezd dobogni, minden olyan életű, ezt tőle a játék. Igen. Mondom, van egy pár ilyen kamu izé, code, vagy így helikopter code, meg így bicikli code, meg úgy, aztán beírod, az semmi. Csak megbaszod vele a játékot. És most bemutassuk, hogy kanyarodni tud benne a motor. Ne, hát még az is egy kicsit kancsi, de élmegy. Megoldjuk. Hát figyeljetek, ennyi, nem tölt be semmit, most neki ütközök. Hát már nem ütközök neki a láthatatlan falnak, meg beteütötte. Igen. Ez amúgy nem a gép hibája, ez a játék ilyen. Félreértés ne essék. Ez is mi? Repül a motor? Ez nem robban fel. Most olyan gyerekek repül egy ilyet egy ember. Most már régen kórházba csücsül. Meg se sántít. Ennek kell húzgolja, hogy lemenjen 50 az életéből. Hogy van ez már? Messzebbről megy neki. Várjál. Mutatok jobbat a közönségnek. Úgyhogy még szerintem úgyse nagyon láttam. Mit akarsz? Helikopter? Nem.
Jaj, tudom. Kacsot tegyen, mert szólj abba, hogy szólj, hogyha besötétetek. Mi? Hát a játék. Láttátok? Nem sötétedett semmi amúgy. Nem, mindjárt, hogyha sötét lesz, szólja. Mutatok nektek egy olyat, hogy megszólal. Nem fog megszólalni, ne. Nem kell félrejteni, nem kezd el beszélni, az még messze van ettől a játéktól, hogy beszéljen az emberke benne. Ez is mi? Hogyha lehet ezt, de most nézzétek meg a készfejét. Áthajtott. Ez egy néni. Nézzétek meg. Alig bír járni. Pillanat. Nézzétek, alig bír járni. De azért sprintel, hogy anya. Visszük távfutásra. És ez már mi? Figyeljetek. Hogy sprintel? Figyeljetek. Lövök. Zsaru, mit csinál? Semmi. Lövöldözünk itt, hoppá, egy. Ezt miért a játék? Mit kéne csinálni? Figyeljétek meg nyugodtan a grafikáját, semmi grafikája a játéknak. Legalább az embernek csinálták úgy a kezeit, hogy ne egyfolytában olyan legyen, mint a fogna valamit. Fogja a levegőt. Verni a faszát, hogy nem tudom. Verni. Lehet már annyit racsírt, itt És recskázik ez mi egyfolytában. volt? Kiemeledett a kocsinak át, hogy figyelted? Nem tudom, lehet most is az autóban recskázik, csak ti nem lássátok, azért áll mindig a kezem, már bemerett. És merevedés problémái vannak, csak a kezeid. Na, menjünk a Washingtonba. Kis cseresznye, figyeljetek. Cseresznye is vagyok. Ja, amúgy komolyan, miért nem lehet fagyit árulni a játékba? Lehet. Nem lehet, mert ennek egyből csillagod lesz. Elkezded árulni, csillagod van. És ez mi? Ez mi? Most mi volt? Viszed a feladatot, nyomod a shiftet. Nem kell. Nem kell. Felül. Megállsz mindegy helyen, ahol sok ember van. A zsarúságon. Hát ott nem lehet, ott nem kiírja, hogy nem lehet. Állj meg. Nem kell az nekem, én most csak azért vettem. Ott van az FBI autó hátul. Tudom. Aki eddig nem tudta, itt szokott állni, de most nem áll. Hát nem. Ez jellemző, mondjuk. Amikor kell, akkor nincs is sose, úgyhogy ne is keresseitek, csak így véletlenül fogtok rábukkanni. Figyeljétek. Itt elvileg kell lenni egy csomagnak, egy ilyen pénzcsomagnak, hogy mi az. Várjatok. Ez fenomenális lesz. Két zsaru. És csak elment a hátánál a fiú. Az nem baj, hogy beszalad a pult hátához, osztottuk rá, meg neki megy. Elmegy a hátán, akkor már zsaru van. Hát, fenomenális egy játék. Ja, és hogyha láttuk az oldalakon valamiért, hogy uszáskód, nincs uszáskód benne. Mert eleve... Na is próbáljátok. Gagyi ez a játék. Az is lehet megbasszátok fel az egész játékot. Nem nagyon próbálgassatok. Lehet, Olyan hogy kódot, csak- amit még soha nem hallottatok. A repülés kód is csak az, hogy kicsit megugrik az autó felfölös kész. Gyenge a gravitáció. A nagy... Amit még ha lehet gravitációnak hinni, hát mindjárt megmutatom. Ja, és van benne egy csalás. Amit ez is egy nagy hülyeség, mert eddig a többi GTA-ban én nem tapasztaltam, mondjuk, hogy lehetne. Ott lesz. Figyeljétek. Mondjon, mit írsz. Ugye elárulj. Repüléskód lenne, És de repülők hát is. nem fogadta el. Hát ilyen is előfordulhat ebben a játékban, hogy írsz egy kódot, azt írod még egyszer. Kipa most is 6 zsarút van. 6 zsarút, 2 zsarút van. Fú, most mutatok, ami nekem tetszik mondjuk ebben a játékban, és megmutatom, ami nekem mondjuk tetszik. Még komolyan úgy, hogy tetszik. És hogy Ugrasztunk valamennyiben- egyet, gyerekek. Figyelj, Elvileg ez a legnagyobb ugrasztó a játékban. Amúgy, csak úgy mondom. figyeljtek. Leesik a motorra, a nagy szaltau király. Igen. Nem, hogy már szaltauzott van, ha már ide-oda a levegőben, nem, inkább leugrik. Na ez is mondjuk egy rohadt nagy hülyeség, hogy ember, hát hogyha a motorra előre borulsz, azt fogod azt a szerencsétlen kormányt, hogy a rákban ne tudnál
szartam vele. Nem arra. Ide akarok. Itt kerítés van amúgy. Tudom, másik oldalt nincs. Felugrasztunk és lesz. Nem ugrasztunk, mert gagyi. És ez mi? Ez mi akar lenni? Ja, maga azért már lehetne annyira életű, hogy a zsaruk tudják, mit csinálnak. Várj, ezt figyeljétek meg. Láttátok, előbb átszaladtam rajta. És ez mi? Itt van a repülő. Mutatok nektek egy olyan dolgot. Gyorsan. Gyerekek. Fú, sokba lesztek. Viccen kívül. Szó szerint sokba. Még hány percünk múlott te? Igen, állj be elém. Egy csillagnál elvileg nem kéne, hogy eljön a kocsi. Csak a gyalogság. Mindegy, én megbocsájtok mindent. Arrák a bánat fejeteket. Kösz. Motor nem lesz. Ez mi? Motor nem lesz. Pedig Na jó gyerekek, ennyi a grafika szar, meg minden, de hát aki Figyelteitek? akinek nincs mit csinálni, annak lehet. Víz. Ennyi. Ugráljatok lefelé a házról. Vártok, még azt megmutatom, hogy az uszás kódot. Az a lényeg, hogy amikor fúdok, akkor lemerül a víz alá, de amikor már meghal, akkor feljön a víz tetejére. Hát nagy logika Hát van igen. benne. Figyelj. Elfáradtál? A nagy. Lássátok? Még az ereje van kapálozni,